Na hát akkor. Nem tudom, miért volt ilyen nehéz az elkezdés, de nem mindegy. Na hát akkor üdvözlök mindenkit, én Kristóf vagyok, és ez itt egy olyan videó lenne, ahol bejelenteném, hogy nagyon szép a táj nálunk, Jézusom, ezt nézzétek meg. És ez mind hó. Ott távolban nézzétek meg. Ez mind hó. És ezért ezen a napon, ja, és ezért ezen a napon azt fogom nektek betervezni, hogy megfogjuk, és elmegyünk szánkózni. Te nézzétek, meg a vezetékeken is ott. Hát ez nagyon gyönyörű és szép. Na hát, aki akar Facebook oldalamra írni kérdéseket, ez nyugodtan bejelölhet is a következő kérdés, és az első részből kérdés-felelek videóra fogok válaszolni. A Facebook nem ott lesz a leírásban, és mi volt az nagy hó? Amikor attól szoktam mindig félni, hogy a kábelek pedig leesnek onnan a hó miatt, ugye? És akkor nem lesz szára, meg minden. Na jó van. Nekem ennyi is lett volna. Ha viszont szeretnél ilyen videókat, még ilyen karácsony fele, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot. És persze, akkor még ki is megyünk újra szánkózni karácsony felé, ugye hát ha lesz hó. De szerintem akkora nem lesz, ez nem tudom, lehet 5 cm-es hó, nem tudom, nagy, az jó nagy hó. És nagyon szép nekem, nagyon tetszik ez a hó. Na szóval akkor ha tetszett, kérlek nyomjatok egy lájkot, én Kristóf voltam. Na, sziasztok!